okos korpusz bútortervet a vevő maga is készíthet online. A tervből a gyártás közvetlenül indítható egy szakmai partner révén, akivel a vevő a regisztrációja alkalmával összeköttetésbe kerül. A vevő általi tervezést jól szolgálja a szoftver áttekinthető felülete. A bútortestek egyszerűen behúzhatóak a tervbe. A 2D és 3D kép alakulása nyomon követhető. A terv minden mentése után elérhető az aktuális árinformáció. Az ár a változtatásokra érzékenyen reagál, hasznos lehet, ha a felhasználó bevonja a tervezésbe a regisztráció alkalmával általa választott szakembert. A szoftver által generált 3D képnél jobb is készíthető az ingyenes Blender program segítségével. A Blender használata egy 3D kép elkészítésének szintjén fél óra alatt elsajátítható, de az szoftver által megnyitható fájl használatáért szakmai partnerünkhöz kell a vevőnek fordulni. A szakmai partner számára a terv alapbeállítási lehetőségeket kínál. Frontelemek készleteit állíthatja be. Fogantyúzási megoldások és fogantyú látványok között választhat. Az összeállítás egészére érvényes méreteket adhat meg. Korpuszalkatrészek készleteiről rendelkezhet, általánosan vagy korpuszonként. A bútor összefúrás módozatai között választhat. Polcozási és hátlemez rögzítési opciókról dönthet. Tervező textúrákat rendelhet alkatrész és korpusz típusokhoz. Az itt megadott szabályok és értékek az összeállítás egészére érvényesek lesznek. Az összeállítás általános beállításai korpuszonként módosíthatóak. Több tucat változót használhat a tervező korpuszonként. Egy példaképpen kiválasztott korpuszváltozói a 3D gombot megnyomva teljes listájukkal áttekinthetővé válnak, és minden változó értéke módosítható. A program módosításokat átvezeti a terven, és figyelembe veszi az előkészítésnél. Amikor a terv összeállt, indítható az árelemzés. A vevő csak egy árösszesítő táblát lát, és egy gombot, amivel kérheti a kapcsolatfelvételt. Kérése ahhoz a szakmai partnerhez fut be, aki alá a vevő regisztrált. Innentől a program elengedi a feleket, az üzletet megköthetik egymás között. A kiinduló árak komponenseit a gyártást végző kiemelt partner igénye szerint állítjuk be. A tervben látható frontokhoz tartozó termékek cserélhetőek. Minden tervező színhez konkrét laptermékek választékát kínálja fel a program. Díjmentes használatban is cserélhetőek a laptermékek, és ez érinti az árakat. A szerelőasztalos módosíthatja a korpuszok helyszíni szerelési díjait. A gyártó korrigálhatja valamennyi lap, szerelvény és gyártási díj egységárait. A tervhez PDF dokumentáció készül, robbantott ábrákon látszanak a beépített alkatrészek. Minden alkatrészre QR kód kerül. Ezek fölé tartva egy tabletet, a képernyő megmutatja, hogy az adott alkatrész hol található pontosan a bútor röntgenképes ábrájában, ezzel segítjük a szerelést. A szakmai partner eleve eléri a JAFOLC és a Corpus program lista formátumát, és az összes adatot tartalmazó master táblát.
Meg tudunk hajtani nesting technológián alapuló CNC gyártást. Szolgáltatunk informatikai kimenetet TPA-CAD alapú dokumentációval történő meghajtáshoz. Egy-egy új kiemelt partner technológiájához 3 héten belül kimenetet biztosítunk a lapszabászathoz is, a CNC gyártáshoz is. Lapszabászatok és önálló gyártók lesznek az okoskorpusz kiemelt partnerei. Tervező, lakberendező, mintatermet üzemeltető és szerelőasztalos partnereink kapcsolódhatnak egy gyártókhoz, a program támogatja a feleket az együttműködésben. A regisztráció a vevőt összeköti egy földrajzilag hozzá közel lévő partnerünkkel az irányítószám alapján. A gyártó munkához jut, a vevő elismert szakembert talál. Szakmai partnereink jelentkezését magyar forgalmazó és magyar fejlesztők várják. Az okoskorpusz béta verzióját 2024 nyarán a szakmai partnerek díjmentesen használhatják.